Sharp láthatjuk az elkapót, safety mellett, és az volt, az nem kellemet próbálnánk tehát Györgyösi elkapja, de érkeznek hárman is, és egy fumble, egy két volt szedte vissza a labdát. Nézzük! Egy újabb Végerbauer futásunk, hatalmas ütközés! Sorozata tökéletesen sikerült, itt a másodikban pedig eddig minden rossz, negatívja, egészen hihetetlen előttük állt a mérkőzés, most sokkal nehezebb helyzetben vannak. Kelemen gyorsan eldobja, nem sikerült. Legyen belőle, de ennyire nagyon kevés az esély, főleg így, hogy megszerzi a Győr a labdát. Vállalkozó nem először csinál a védelemnek kedvező dolgot a mérkőzés interceptionnel. Összecsapásukról közben egy novotopótás, nem lesz fölszám. Kelemen engedi el Vosszat, itt ez egy interception lesz, Andrew Wollock hordja vissza a labdát, nézzük, hogy meddig tud visszavágni. Még mindig nála a labda, nem tudták levinni, körbe ki tud körbe futni. Nem lesz Kiesik a labda a kezéből az Újpest játékosnak, és a Győr szedi össze. Gyarcsuk elkérem kezében a labda. Jöjjenek oda. Egyébként special team tagok megállítják ennek visszahordását. Látszik, hogy ez valóban hátralép. Pálya közepén, nem találja meg végül. Wollock az, aki óriási szerel. Ki tudja ütni a kis kezéből a labdát. Hátralép, és van ideje. Mészároson pedig Wollock egy óriási ütés. Érkezik a gyors passz, és érkezik itt a tackle. Befogták a lábát, Gimnak, aztán utána még Wollock rá vetődött. Kelemen játékán múlna bármi is, egy futójátékról kapcsolva a labdát. Viszont fölkapják a földről, Andrew Wollock fölkapja a labdát, majd a fölkapja megkezdetni. Egészen kimegy jobbra, Szabó Benji várja Andrew Wollockot, és végül Végerbauer mentesen sikerül levinnie, sőt, senki nem tudja levinni Andrew Wollockot, aki egészen a pont endzone-jáig hordja cipeli ezt a labdát.